Sziasztok, remélem tetszett az intro. Úgy hamar összedobtam, ugye pár fotót betettem, és legyen, amivel induljunk. Na de, teszünk kicsi zenét. Azaz. És fogjunk neki. Na hát az év sportolója gála volt, ami minden évben van. Ha jól emlékszek, ez volt a harmadik év, és szinte 30 sportból voltak emberek és kaptak a díjazást, tüntetést. Na, én ahogy megérkeztem, ahogy dolgozok, úgy szeretem csinálni, hogy oda megyek, ahol a jó kedv van, ahol a mosoly van, ahol egy ilyen jó, lightos érzés van. Na, és akkor láttam ezt a párat, megkértem egy kicsit menjenek balra, és lőttem róluk egyet. Na de azt akartam elmesélni, hogy ugye itt, ahogy elkezdődött, Zoltán elkezdte, és ahogy jött Korodi Attila, a polgármester, ezt akarom nektek megmutatni, hogy mielőtt belemegyünk az egészbe, hogy hol vagyunk, és tudtam menni egy evel, ami kicsit erősen sárga nekem, és mentem inkább evel a zölddel, de kicsit visszahúztam. És akkor rámentem egy kicsi kontraszttal, és a széleit egy kicsit így besütítettem. Na, kb. Így, de láttam ezt a kábelt, ez nekem nagyon nem tetszik. És akkor én ezt szépen ezt ki tudom venni ügyesen, és már mindjárt jobb is. Na. Persze, hogyha nagyon bele akarok menni, akkor persze ezt is ki tudom szépen venni ügyesen, na kb. Így. Na én szerettem volna, azt, hogy írja itt hátul Korodi Attilának a hátánál, hogy az év sportolója gála, hogy az legyen így, és csak húzzák le ezt a redingt. Na, ez tetszett volna nekem. És nem kellett volna a sarokba beállítsuk, mert sarokba beállítottuk, akkor sem volt gond, de volt ez a hátuknál ez az árnyék, ami nekem nem jött be. De ott volt Huni. Hey! a gymből. És látom, hogy nagyon élvezte, hogy tudta fogadni. Voltak sokan, akik merevek voltak, hogy nem tudták, hogy lehet azért, mert most voltak legelőször ott fent, és azért, vagy az időjárás, nem tudom, de lehettek volna többen, és kicsit menjenek, persze, kaptam el, yeah! Na, talán majd jövőben. És meg szeretném köszönni, hogy részt tudtam venni, és ki tudtam hozni belőle kezdeti fotókat. Mivel hogy én ott voltam, nekem is mintha könnyebben jön, hogy tényleg másszak még mélyebbre ebbe a sportvilágba. Mindegy milyen sportvilágot, valamit csinálj, valamit valahogy mozogjak. Közben, hogy végeztem, ahogy vége lett mindennek, úgy fogtam is neki, és csináltam is meg a fotókat. Na persze, bele kellett vágjak egy-egybe, szinte az egészre tettem egy jó filtert, úgyhogy kellett egy jó, szinte 40 perc, hogy milyen 130 fotón eseményfotót hozzam ki a fotókból, hogy legyenek igenis, legyen bemutatható, mondjam úgy. Na, nézzem rá, ugye, mert a gépből, mikor kijön, nem pont ugyanaz, nem pont méretre kapod el a fény élességet, most túl világos vagy túl sötét. Na, úgyhogy kezdett is fúrni. Na, úgyhogy kb. Szerintem ezt úgy fogom venni, hogy fejezzük be, hogy megcsináltuk. Na, és várom a következő eseményt. Na, minden jót nektek, sportoljatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Az év női sportolója Bartali Sergéta.